Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Kegyelem nektek és békesség Atyánktól, az Istentől, és Urunktól, Jézus Krisztustól. Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, kedves testvéreim, itt a Gazdagréti Szent Angyalok templomban és otthonaitokban, akik az Apostol Televízió szolgálatával kapcsolódtok be a Szent Misénk mai ünneplésébe, az évközi idő 26. vasárnapján. Az adakozó kérése és szándéka szerint a mise szándék elhunyt Melinda testvérünk lelki üdvért szól, aki 10 évvel ezelőtt költözött az örök hazába.
Imádsággal megemlékezünk elhunyt Zajnai Viktor testvérünkről és édesapjáról. Viktor testvérünk 45 évesen hagyta el a földi világot. Köszöntéssel, imádságos szeretettel fordulunk Kerekes Tiborné felé, Gertrud testvérünk felé, aki ma egy hete a 83. születésnapját ünnepelte, férje Tibor és az ő szerető családja kérte az ima szándékot a mai szentmisében. És természetesen nagy szeretettel köszöntöm itt a minisztránsok közösségében Máté és Péter minisztránsainkat, akik a napokban születésnapjukat ünneplik, Isten éltesse őket sokáig. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat végeztem, gondolattal, szóval, cselekedetekkel és igazgással. Én védtem, én jelen a jövétem, élek azért a bolosságos, mindenhoz szeretem az iszmányát, az összes állapot a tiszteletet, és kereket se csinálják, hogy változtatok életem, Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön népesség, a jó akaratú embereknek. Mi segítünk téged, áldunk téged, imádunk téged, magasztalunk téged, áldunk téged.
Istenünk, te leginkább azzal mutatod meg minden hatóságodat, hogy könyörületes és irgalmas vagy hozzánk. Árasz reánk szüntelenül kegyelmedet, hogy teljes odaadással törekedjünk az örök boldogságra, amelyet megígértél, ami Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Ámosz próféta könyvéből. Jaj a gondtalanul élőknek Sionban és Szamária hegyén az elbizakodottaknak. Elefántcsont ágyban alusznak, fekvőhelyeiken henyélnek, lakmároznak a nyál bárányaiból és a csorda ökreiből. Hárfaszó mellett nótáznak, mint Dávid, hangszert csinálnak maguknak. Korsóból isszák a bort, finom olajjal kenik magukat, József végzete miatt bizony nem bánkódnak. Ezért lám, most a számüzöttek élen mennek a fogságba, és véget ér a henyélők tobzódása. Ez az Isten igéje. Isten. Szent lecke Szent Pál apostolnak Timóteushoz írt első leveléből. Szeretett fiam, te Isten embere, menekülj a bajkeverőktől. Törekedjél inkább igazságos lelkületre, életszentségre, hitre, szeretetre, türelemre és szelídségre. Vívd meg a hit jó harcát, szerezd meg az örök életet, hiszen erre kaptál hivatást, és erre tetted le számos tanú előtt az igaz hitvallást. Felszólítalak az Isten nevében, aki mindeneket éltet, és Jézus Krisztus nevében, aki Poncius Pilátus előtt tanúságot tett az igazság mellett, hogy teljesítsd megbízatásodat bűntelenül és fedhetetlenül Urunk Jézus Krisztus eljöveteléig. Ezt a kellő időben megmutatja majd a boldog és egyedül uralkodó, a királyok királya és urak ura, aki egyedül halhatatlan, aki megközelíthetetlen fényességben lakik, akit senki nem látott, és nem is láthat, övé a dicsőség és az örök hatalom. Amen. Ez az Isten igéje. Hallelujah.
Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Abban az időben Jézus a következő példabeszédet mondta. Volt egy gazdag ember, bíborba és patyolatba öltözködött, és minden nap dúsan lakmározott. Volt egy Lázár nevű koldus is, ez ott feküdt a kapuja előtt, tele fekéllyel. Szívesen jól lakott volna az ételmaradékból, ami a gazdag ember asztaláról lehullott, de abból sem adtak neki. Csak a kutyák jöttek, és nyalogatták a sebeit. Meghalt a koldus, és az angyalok Ábrahám kebelére vitték. A gazdag is meghalt, és eltemették. A pokolban, amikor nagy kénjai közt feltekintett, meglátta messziről Ábrahámot és a keblén Lázárt. Felkiáltott: Atyám, Ábrahám, könyörülj rajtam, küldd el Lázárt, hogy újja hegyét vízbe mártva hűsítse nyelvemet. Iszonyúan gyötrődöm ezekben a lángokban. Fiam, felelte Ábrahám, emlékezzél rá, hogy milyen jó dolgod volt életedben. Lázárnak meg mennyi jutott a rosszból? Most ő itt vigasztalódik, te pedig oda át gyötrődöl. Azon felül köztünk és köztetek nagy szakadék tátong, hogy aki innét át akarna menni hozzátok, ne tudjon, se onnét ne tudjon hozzánk átjönni senki. Akkor arra kérlek, atyám, kiáltotta újra, küldd el őt atyai házunkba, ahol még 5 testvérem él. Tegyen bizonyságot előttük, nehogy ők is ide jussanak a gyötrelmek helyére. Ábrahám ezt felelte: van Mózesük és vannak prófétáik, azokra hallgassanak. Ám az erősködött: nem teszik, atyám Ábrahám, de ha valaki a halottak közül elmenne hozzájuk, bűnbánatot tartanának. Ő azonban így felelt: ha Mózesre és a prófétákra nem hallgatnak, még ha a halottak közül támad is fel valaki, annak sem hisznek. Ezek az evangélium igéi. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Kedves testvéreim, kezemben tartom az új magyar nyelvű római misekönyvet, mely nemrégiben jelent meg. Látjátok, milyen szép kivitelezésű, bőrkötéses, vaskos kötet, az új misszálé, ahogyan latinul nevezzük, és amelynek bevezetése most még ugyan nem kötelező, de itt a helyi közösségben, a gazdagréti plébánián elhatároztam azt, hogy a templom szentelés évfordulóján, a következő szombaton, október 1-én veszem használatba, mert már lehet használni ezt az új misekönyvet. Római misekönyv a címe, illetve a tartalma, mert a római liturgiát tartalmazza, a római szertartásokat, vagyis a latin egyháznak a liturgiáját,
amely Róma városához és annak hagyományaihoz kötődik. Ez a római misekönyv természetesen arra is utal, hogy vannak még más rítusok is a római katolikus egyházban. Ez nem azt jelenti, hogy a többi egyház ne lenne római katolikus, ezt mindig meg kell tudnunk különböztetni, hogy a római katolikus az a közösség, az az egyház, amelyik elismeri a római pápát a legfőbb papjának, Jézus Krisztus földi helytartójának, egységben van tehát a pápával. De a római misekönyv az kifejezetten a római, a latin liturgiára, hagyományra utal. Emellett vannak szírkatolikusok, meg örménykatolikusok és görögkatolikusok. Lehetne még sorolni a saját jogú egyházakat a római katolikus egyházon belül. Tehát itt van az új liturgikus könyvünk, a Szentmise, a legszentebb áldozatnak a könyve, amely sok szenttel gyarapodott, ezért is volt oly szükséges ennek az újra kiadása és jóvá hagyatása a római hatóságokkal, mert jól tudjátok, hogy az elmúlt években, évtizedekben milyen sok új szenttel gyarapodott anyaszentegyházunk, magyar szentekkel és boldogokkal is, és immár az ő ünnepeik bekerültek ebbe az új misekönyvbe, és nem külön mindenféle egyéb helyekről, külön kiadások, nyomtatványok, egyéb segédeszközök használatával, hanem most már az egységes misekönyv lehetőségével tudjuk megünnepelni az új szentjeinket és a boldogokat. Itt kifejezetten a magyar szentekre és boldogokra gondolunk, de hát nyilván a világegyház szentjeire is, úgy mint a korábbi pápákra, Szent János Pál pápára, vagy Szent VI. Pál pápára, és a többi világegyházban szenté avatottra is, ők is benne vannak az új misekönyvben. Hallottuk az evangéliumban azt, hogy milyen nagy szakadék tátong a mennyei boldogság Ábrahám oldala és az oda eljutott Lázár oldala és a kárhozottak között. Nagy a szakadék és áthidalhatatlan. Amikor mi a Szentmisét ünnepeljük, akkor azt az utat, azt a hidat igyekszünk megtalálni, amelyik elvezet bennünket a mennyei boldogságra. A Szentmisében megújul az Úrnak végtelen, egyszer s mindenkorra bemutatott örök áldozata, a Szentmisét áldozat bemutatásnak tartjuk, vérontás nélküli áldozat, amely a Szentmisének az eukarisztikus imái elmondásával valósulnak meg, és a konszekrációval, az átváltoztatással, és a Szentmisének teljes ünneplésével. Ebben a misekönyvben vannak újabb misekánonok is, vannak bizonyos szövegmódosítások, hogy kifejezőbbek legyenek a szövegek, vagy hitelesebbek. Általában a módosítások a római misekönyvben a latin eredeti szöveghez igazodnak, és ugyanakkor a szentírási kifejezések is hangsúlyt kapnak, sok mindent azért veszünk újra elő a korábbi szövegekből, vagy születnek új szövegek, hogy a bibliai nyelvhasználat is a Szentmisének az imádságaiba bekerüljön. Ezért fogjuk mondani majd az áldozás előtti imában azt, hogy Jézus nem csak az asztalához hív minket, ami az oltár, hanem meghív a bárány minket az ő örök és mennyei lakomájára. Mert arra készülünk a Szentmise ünneplésében, ez történik meg.
olyan gondoskodó és figyelmes előrelépés az a tény, hogy két kiengesztelődési misekánon is került a misekönyvünkbe. Most az evangélium nyomán eltűnődhetünk azon, hogy milyen sokszor szeretetlenek vagy figyelmetlenek tudunk lenni, ha nem is akarunk, de beleesünk ebbe a hibába. Nem gyakoroljuk eléggé a jótetteket, kevésbé vagyunk megbocsátóak. Mint ahogyan a szívtelen gazdag elzárta a jóságát, segítőkészségét a szegény Lázár elől, és ez a kárhozat útját jelentette számára. A Szent Mise kiengesztelődési imáiban arra törekszünk majd, hogy a Jóistennel kiengesztelődjünk tőle, bocsánatot kérjünk, hogy új életet tudjunk kezdeni, és erre tudatosan készüljünk az imádságos szövegekkel. Ha már a kiengesztelődésnél tartunk, a járvány idején már visszavettük a béke felhívás szövegébe a mi atyánk előtt azt, hogy engesztelődjetek ki szívből egymással. Korábban használtuk azt, hogy köszöntsétek egymást a béke jelével. És akkor mindenki valamilyen módon köszöntötte a közelében lévő hittestvérét. Hát most ez a külsődleges köszöntés, ez kimarad a szertartásunkból, lehet ezt gyakorolni, kiváltképpen, ha éppen a mellettünk levő olyan valaki, akivel gyakorlatilag tényleg ki kell békülnünk, hát akkor nyilván fogjunk kezet. De amikor azt mondjuk, hogy engesztelődjetek ki szívből egymással, akkor sokkal mélyebb dologra gondolunk, mint hogy most valakit kell találnom a közelemben, hogy ránézzek, vagy biccentsek a fejemmel, vagy kezet nyújtsak neki. Nem ez a lényeg, és ez nincs is benne eredetileg ennek a szertartásnak a hagyományában, hanem sokkal inkább a bibliai felhívásra kell gondolnunk, amit az Úr Jézus mond, hogyha az áldozatodat az oltárra viszed, és eszedbe jut, hogy valamelyik embertársaddal van valami problémád, akkor menj és békülj ki előbb az embertársaddal, hagyd ott az áldozatodat, mármint az áldozati ajándékodat, és engesztelődjél ki azzal a másik emberrel. Erre kell tehát gondolnunk, még akkor is, ha nem a felajánlás előtt van ez a kiengesztelődés. Jó néhány évvel ezelőtt jártam Milánóban, és ott Szent Ambrus liturgiájában, az Ambrózián ritusban a felajánlás előtt van ez a kiengesztelődés. Mi ezt a mi atyánk előtt, illetve a mi atyánk után az áldozás előtt szoktuk gyakorolni. De ahhoz, hogy őszinte legyen az a válasz, amikor halljuk, hogy engesztelődjetek ki szívből egymással, és mi azt mondjuk erre, hogy legyen békesség köztünk mindenkor, akkor most ne a környezetünkre figyeljünk, hanem a szívünk mélyén. Gondoljunk azokra, akikkel valóban van mit rendeznünk. Ahogy az Úr Jézus mondja, hogy nem csak az követi el az ötödik parancs elleni vétséget, hogy ne ölj, aki tetlegesen bántalmazza a másik embert, hanem az is, aki haragot tart a szívében, haragot táplál mások iránt. Tehát én így szeretném bevezetni az új szertartást és misekönyvet, hogy nem biccentgetünk és hajbókulunk egymásnak, mert nem ez a lényeg. Nem kell kezet fogni, hanem esetleg mi egymás felé a hívek és a pap így meghajthatjuk a fejünket, de a szívünk mélyébe tekintsünk a béke felhívásnál. A szívünk mélyébe azokra tekintsünk, akikkel valóban ki kell engesztelődnünk. Ne a kézfogásra figyeljünk, bár nincs megtiltva, ha valaki nagyon akarja, de arra kell figyelnünk, hogy valóban, ha tehetem, engesztelődjek ki azzal, akire neheztelek,
akivel haragban vagyok. Amúgy is sokszor olyan furcsa, amikor ilyen élő láncokat alkotnak a kedves testvérek a mi atyánk alatt, vagy keresik itt, amikor kevesen vagyunk a templomban, hogy na, hol van itt már valaki, aki felé itt nem bólogathatnék. Nem ez a lényeg, még egyszer mondom, hanem a szívbeli kiengesztelődés. Nyilvánvalóan van még sok üzenet és mondani való az új misekönyvvel kapcsolatban. Most előzetesen ezt most azért mondtam el, hogy szombaton már ezt ennek megfelelően tudjuk bemutatni a Szentmisét. A változó szövegeket azt említeni fogom, ami a közös imáink szempontjából egy változás a közös gyónási imában, az, hogy kérem azért a boldogságos mindenkor szeplőtelen Szűzmáriát, a római szöveg szerint, a latin szöveg szerint a szeplőtelen kifejezés nem szerepel az imában, ezért a közös gyónási imánkban, a bűnbánati imánkban ezen túl azt ki fogjuk majd hagyni, a szeplőtelen kifejezést, de nyilván kérjük a boldogságos mindenkor Szűzmáriát, hogy járjon közben értünk. Amikor liturgikus kérdésekre figyelünk, látjátok, hogy milyen sok bibliai vonatkozás előkerül. A héten lesz Szent Jeromos ünnepe, a Biblia latinra fordítójának az emléknapja, majd az új olvasmányos könyvek is az ő általa fordított latin szövegből magyarra történt fordítások szerint kerülnek kiadásra. A Vulgáta nevet viselő latin fordítás szerint, de ezek későbbi liturgikus lépések. Most úgy vegyük használatba az új római misekönyvet, hogy egyúttal, mikor valami új történik, új kezdődik az életünkben, határozzuk el a lelki megújulásnak és a közösségépítésnek szándékát. Amen. Hiszek az egy Istenben, testvéreim, jóságos és kegyes a mi Urunk Istenünk. Hívjuk segítségül és kérjük bizalommal. Hogy a jólét és öröm napjaiban se feledkezzünk el ínséget szenvedő embertársainkról. Kérjük téged, hogy az Anya Szent Egyház hirdesse és jó példával mutassa, hogyan kell törődnünk a szegényekkel és a betegekkel.
hogy az emberiség közös összefogása mentse meg az éhínségek és a járványok, a háborúk és a természeti csapások szenvedő áldozatait. Hogy isteni figyelmeztetésnek vegyük, ha valaki bűneink és mulasztásaink miatt korhol minket. Hogy üdvös félelmet érezzünk az örök kárhozattól, és visszarettenjünk a bűntől. Hogy a megholt hívekért ne feledkezzünk el naponta imádkozni. A születésnapjukat ünneplő Gertrud, Máté és Péter testvéreink és szerető családtagjaik továbbra is megerősödjenek a te kegyelmeddel. Urunk Istenünk, add kegyelmedet, hogy szenvedő embertársainktól szívtelenül el ne zárkozzunk, és így örök boldogságunkat ne kockáztassuk Krisztus, ami Urunk által. Amen. Köszönjük, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt.
meg nekünk, jóságos atyánk, hogy ez az áldozat kedves legyen előtted, s fakadjon belőle számunkra minden áldás forrása, Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk, szentséges atyánk néked, szeretett fiad Jézus Krisztus által. A te örök igédő általa alkottál mindent, és őt küldted, hogy üdvözítünk és megváltunk legyen. Ezért töltött a Szentlélektől testet, és született a Szent Szűztől. Majd akaratodat teljesítve, és szent népet szerezve néked, a keresztfán kitárt karral elszenvedte a kínhalált, hogy feloldja a halálnak átkát, s a feltámadásról bizonyságot adjon nékünk. Mi ezért az angyalokkal és minden szenteddel együtt dicsőségedet hirdetjük, és egy szívvel zengjük. Szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt: vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve,
Felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel, Ferenc és Gábor segédpüspökeinkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg, Urunk, Melinda szolgálódról, akiért a Szentmisét bemutatjuk, akit 10 évvel ezelőtt magadhoz szólítottál ebből a világból. Add, hogy aki a keresztségben titokzatos módon részesült fiat halálában, részesüljön fiat feltámadásában is. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt többi testvérünkről, a templomunkban nyugvó hívekről, a 45 évesen elhunyt Viktor testvérünkről és édesapjáról, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból. Bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal, szent angyalaiddal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Megkérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a kérdőkkel. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen közünk mindenkor.
az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Jézusom, szükségem van rád. Köszönöm, hogy meghaltál értem a kereszten. Elfogadlak téged, mint megváltómat, gyógyítómat és szabadítómat. Mostantól te légy az életem ura. Átadom magam neked, befogadlak téged a szívembe. Kérlek, küldd el szent lelkedet, és alakítsd át az én kemény szívemet, hogy azzá váljak, amivé te megálmodtál engem. Gyenge vagyok, erőtlen és következetlen, de a te erőddel bármire képes vagyok. Kérlek, szabadíts meg minden bálványomtól, mindentől, ami nem Istentől való bennem. Ámen.
Most lelki közösségben mindazokkal a testvéreinkkel, akik otthonaikban ünneplik velünk a szent áldozatot, a lelki áldozás imáját végezzük, hogy kegyelmi találkozást kérjünk számukra az Úr Jézussal. Jézusom, hiszem, hogy jelen vagy a legméltóságosabb oltári szentségben. Mindennél jobban szeretlek és vágyom rá, hogy a lelkembe fogadhassalak. Mivel most nem tudlak szentségi módon magamhoz venni, jöjj legalább lelki módon a szívembe. Ne engedd, hogy elszakadjak tőled. Amen. Könyörögjünk! Urunk Istenünk, szolgáljon ez a mennyei misztérium, testünk és lelkünk megújulására, hogy az örök dicsőségben társörökösei legyünk fiadnak, akinek halálát hirdetjük és vele együtt szenvedünk, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Kedves testvéreim, nagy szeretettel hirdetem az előttünk álló programoknak, közösségi lehetőségeknek tárházát, hiszen a legnagyobb helyi ünnepünkre készülünk, plébániánk főünnepére, a templom búcsúra, amely éppen mához egy hétre, október 2-án lesz. Október 1-e a templom szentelésünk évfordulója. Liziői Szent Terészt nem ünnepeljük most meg már évek óta a templomunkban, mert ez az ő emléknapja, mert a fő ünnepünk a templom szentelés, a helyi élő közösség ünnepe, ez mindent felülmúl. Október 1-én szombaton a reggel 8 órai szentmisében adok hálát a templom szentelésünkért annak 6. évfordulóján. Aznap délután 17:30-kor Erdő Péter bíboros úr rózsafüzér áhítatot végez itt a templomban első szombat lévén, amit fölajánlunk családjainkért, fiataljainkért. A bíboros atya mutatja be a 6 órakor kezdődő ünnepi szentmisét október 1-én szombaton, mely Esperes kerületünknek a gazdagréti búcsú alkalma, melyre várjuk kerületünk papjait és híveit. A vigília szentmise ünneplésén már itt lesz Márkó Frizina atya is, a szentatyának a zenésze, karnagya. A búcsúi szentmisét követően szeretett vendégség lesz a templomkertben, amelyre mindenkit nagy szeretettel várunk, már előre jelzem. A búcsú ünnepén 10 órakor Frizina atya mutatja be a szentmisét, és őt kértem meg az igehirdetésre. Ez két nyelvű szentmise lesz, olaszul, illetve a válaszokat nyilván mi majd magyarul fogjuk imádkozni, de erre készülünk a 10 órai szentmisén. Este pedig egy különleges meditációs koncertre kerül sor, angyalos koncertre, Frizina atya műveiből, amit a szerző maga vezényel, és Don Márkó a művekről is beszél, azoknak a bibliai vagy liturgikus hátterét is ismertetni fogja, tehát mindenképpen mint művészeti élmény és mint lelki tanító alkalom egyaránt fontos lesz ez a
koncert, az angyalos koncert. Erre az szervezési kiadások és rendezési kiadások érdekében 2000 forintos egységáron támogatói jegyekkel lehet majd belépni. Ezek a támogatói jegyek már most előre megválthatóak a sekrestyében, de az előadás előtt is megválthatóak. Frizina atyát a Pázmány Péter Katolikus Egyetem hittudományi karára is meghívták, Kránic Mihály professzor úr, és másnap a búcsú utáni napon, 3-án délután 4 órakor az egyetemnek a Verespálné utca 24 alatti épületében, a 4. emeleti 7-es előadóteremben, ott lesz majd egy színes előadása, amelyben a zene szerepéről elmélkedik majd Márkó atya, amely nyitott lehetőség, mindenki részt vehet ezen a különleges előadáson, október 3-án délután 4 órakor. Mindezeket megelőzően még a mai napon is van egy értékes programunk, este 7 órakor kezdődik az Ars Sacra Fesztiválnak záró koncertje, amelyen a Anima Musicae kamarazenekar játszik, és közreműködik Kokas Katalin és Kelemen Barnabás hegedő művészek. Kelemen Barnabással kapcsolatban azt a személyes emlékemet is fölidézhetem, hogy az ő édesanyja volt az én első zongoratanárom, Perti Zsuzsa művésznő. Ezen a héten egy másik püspöki mise is lesz még, szeptember 30-án Cserháti Ferenc püspök atya este 6 órakor mutat be ünnepi szentmisét a külföldön élő magyaroknak a részvételével. A jövő hétvégén konferenciájuk is lesz a külföldi szórványban élő magyar testvéreinknek, és erre többen érkeznek. A nyitó szentmisét itt fogják tartani, tehát a mi templomunkban. Előre jelezzük azt is, hogy a Szent Gábriel Irodalmi Klub október 9-én és 16-án tartja a következő rendezvényeit. Ezekről lehet olvasni az Angyalszóban, a hírlevélben. Éppen így a Gazdagréti Szent Ráfael kegyhelylátogató zarándok klubnak a programjairól egy külön felhívást intéz Rétvári tanár úr a klubtagoknak és minden érdeklődőnek. Ez a külön felhívás egy külön lapon részletesen megtalálható a hírlevéllel együtt, és ez egy melléklete a mostani hírlevelünknek. Mindenkinek figyelmét felhívom arra a bécsi zarándoklatra, amely majd október 29-én lesz, de a jelentkezésre már előbb sor kerül. Minden részletes időpont és egyéb feltétel megtalálható tehát ezen a külön hirdetésen, a hírlevéllel együtt, az Angyalszó mellékleteként. A homilia az új misekönyvünkről szólt, és majd még erről fogok részletesebb szót ejteni, a továbbiakban is magyarázatokat fűzni a liturgiához, ez a szándékom. Október 1-én népszámlálás is kezdődik Magyarországon, melynek során felmérik a vallási hovatartozást is, aki erről nyilatkozik szabadon. Mivel ezek az adatok is hozzátartoznak egyházunknak a társadalomban betöltött súlya és szerepének a megítéléséhez, fontos, hogy megvalljuk a katolikus hitünket a nyilatkozattételben a népszámláláskor. Külön kérésre a Szeretetláng mozgalom hirdetését is közzéteszem. Október 2-a és
8-a között Lengyelországba szerveznek zarándoklatot a Szeretett Láng mozgalom tagjai, amelynek plakátja megtalálható a kinti hirdetőtáblán. A feltételek, a helyszínek, hogy hol lehet, kinél lehet jelentkezni, ezeket ott megtaláljuk, illetve felvilágosítást adunk a sekrestyébe vagy a plébániai papi irodában az érdeklődők számára. A hirdetések végére hagytam egy olyan örömteli hírt, miszerint ezt a mai szentmisét már az Apostol Televízió új kameráival közvetítettük, új képi minőségben. Ezt nyilván azok láthatják, akik most a képernyők előtt ülnek, de mindenki a továbbiakban is és az ismétlésekben is már ezt láthatja. Hálásan köszönöm az eddig érkezett adományokat a műszaki eszközeink korszerűsítéséhez. Továbbra is kérjük, mert még van mit tenni a színvonal emeléséhez, mind műszakilag, mind a képi világ megteremtéséhez. És most a hirdetés végén kérem, hogy még maradjatok ülve, de egy imával a hivatalos áldások könyvéből megáldom az új technikai eszközöket. Áldott vagy, és minden dicséretre méltó Urunk Istenünk, Te az emberek tehetsége és munkája által gondot viselsz minden teremtményed tökéletesítésére, és az emberi nem tanulmányaival csodálatosan kinyilvánítod nagyságodat és jóságodat. Add áldásodat az Apostol Televízió új műszaki és technikai eszközeire, és add, hogy akik az élet haladásával segítségére vannak népednek ezekkel a munkaeszközökkel, segítség, hogy műveidben csodálatosnak ismerjenek meg téged az emberek, és mindazok, akik ezekkel az eszközökkel szolgálnak, életükben is buzgóbban igyekezzenek neked szolgálni, Krisztus, ami Urunk által. Amen. És most az élő közösségre kérem a Jóisten áldását, áldott szép vasárnapot kérve, és ismét jelzem, hogy este tudunk találkozni egy szép hangverseny keretében. Az Úr legyen veletek! Isten békéje, amely meghalad minden értelmet, őrizze meg szíveteket és elméteket, Istenünknek és Szent Fiának, a mi Urunk Jézus Krisztusnak ismeretében és szeretetében. Amen. És áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével! Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátánnak az kísértésére lehet végigoltalma. Esetleg kérjük, parancsolj meg az Isten, te pedig menje is segítkezzetek, a sátán. Jézusom szent szíve, Szűz Mária kegyelmek anyja, magyarok szent őrangyala, Szent Pió és Szent Sárbel atya, mindnyájan szent angyalok és Istennek minden szentjei,